Mentél már 250-es Honda CR-rel? Nem. Akarsz? De nem, ma nem fogok gondolni. Biztos, hogy nincs bent egy Honda CR. Elvitték ma a DT-t, bazd meg. És ez mi a geci? Irány. És dolgozol? Hát szerinted? Te látható a lepet? Ránysd le a lepet. Hogy ahogy gyakoroltuk, várj. Végéről. Ne! Mi a véleményed? Ne! Édes Istenem! Most se fogsz CR-rel menni. Nos se fogok! Nem fogsz. Most rá véleményed. Undorító, bazd meg. Te ember, te hülye vagy. Mi a baj ezzel? Nézd már rá, bazd meg! Mi bajod van ezzel? DT50 MX? Bazd meg, mi ez a karburátor? Ekkora bazd meg. Menj már arrébb, hát nem tudok videózni tőled. Leszarom. Ez gyárlag ilyen. Dobfér? Erről hátul. Egy hűzés. Igen. Olivier, Nagyon menő. azt mondod? Hogy tetszik? Istenem, bazd meg. Nem tudsz szóhoz jutni. Hát nem, bazd meg. Tudom, hogy szereted ezt a típust. Nagyon. Azért szerettem Nem egy ilyet. tetszik. Nem tetszik. Nem cserélünk? Mi? Hát nem kell egy szarfecsi a bazd. Ja, szerintem sem. Jó. Okay. Elégedett vagy a DT50 MX-el? Teljes mértékben. Igen? Nagyon nem tetszik az MX, úgy láttam. Nem. Mi bajod van vele? Mi? Áruld el! Nem szimpatikus, bazd meg. Nem biztos, hogy nem megy úgy, bazd meg. Hát jó, bazd meg, 50-es motor, 50 köbcenti. 30 éves! Mennyire megy? Nem tudom, bazd meg. Nem próbáltad ki? De nem próbáltam ki, nem, bazd meg. Hát szerinted Indul? indul. Bár mi ez? Olaj? Víz. Az lehet, hogy olaj. Basszájba, kús. Mindegy, úgyis a ízét melós cipőbe vagy. Gyújtál, nem, az úgy volt jó helyen. Úgy középen. Igen. Ja, ott a kis izé. Igen. És csapod azt, azért nyisd ki. Itt a bal oldalon van. Igen. Azaz. Elsőre? Menj ki, bazd meg, ne itt bent füstelj. Elsőre indul? Elmértek, várjál, fölkapcsolom vizet. Már mondta egyszer, hogy mit szólnál, ha elcserélnék. Mennyit adtak rá? Mi? Vagy egy az egyben? Egy az egybe. Azt fog soha. Kaptam egy 100-ast, meg ezt a motort. Tényleg? Ja. Bazd meg, azért megértem. Hát kurva jó! Ember, esküszöm, bazd meg, ez a motor kibaszott jó. Menni fogsz, és meglátod, hogy Na, bal de- megbelengeti a szívedet. Már indíthatom? Mi? Ezt a kort nem kéne megcserélni? Nem, az úgy van. Nagyon jó. Mentem olyan 100 km, úgy kaptam meg, hogy tele volt a tank. Kicsit ilyet tudom már. Nagyon érdekel, hogy hogy indul. Nagyon jó, bazd meg, nagyon jó ez a motor. Ó, Várjál, állj meg. Most mi a véleményed a DT50 MX-ről? jó kis öblös hangja van. Kerékre nem fog állni. Nem. Várjál. Nagyon biztosításnak. Jó, bazd meg. Nagyon vigyázz. Králjön. Meg kell mondjam, kellemeset csalódtam. Ugye milyen jó az MX, bazd meg? Ugye? Tényleg kellemeset csalódtam. Ez jó, ez az izé standard, bazd meg, jó? Az amúgy szerintem- Bekattam, bazd meg. Szerintem azt tudod, hogy micsoda, bazd meg? Egy vízcső, ami ki lett fúrva és standard csináltak Micsoda? belőle. Standard? Ja, ki lett vágva a közepe és standard csináltak. Szerintem belőle. nagyon jó lett, bazd meg. Jó Szerintem kis, meg- szépen bekattam. És ott le is van festve, mondom, olyan színű volt a lakás, amilyen festék van ott. Egy karburátor pucolásra ráférre, de azt Igen, majd... meg a majd világítás az nem mindig. Világítás igen, az egy kicsit. Ha behúzod a kuplungot, akkor elmegy a világítás. Ezt nem tudom, hogy Igen? miért. Igen. Ezt nem figyeltem. Én figyeltem, és én nekem sem tetszett annyira. De viszont index az volt valamelyik oldalon. Ja, igen, az index is úgy működik, hogy ráadod a gyújtást, és akkor igazából világít, csak néha lekapcsol. Ez az index. Várjál, ez nem jó.
Igen, fordítva kéne Ha- neki. Igen, több ideig kéne. úgy maradni. Na, sokkal kéne pislagolni egy kicsit, többet kéne pislagolni egy percen belül. nem? Igen. Hogy tetszik az MX? Hát figyelj, 30 éves motor. Kicsit lomha már az indexben. Majd ezt megcsináljuk. Van benne aksi. Hát figyelj, Ez lengővilla szerintem ez homemade. 50 ezerért megérte bazd meg. 50 ezért 40 ér vettem belőle. 40. Annyira megérte bazd meg. Hát szerintem ez Kellemes kurva. csalódtam a menet teljesítményével, nagyon jó. Ugye bazzeg? Ugye tök aranyos bazzeg. Nagyon jó. Nagyon tetszik. Figyelj, ebből még egy jó motort is ki lehetne hozni. Kis átlagot. Kilométerre nem működik. Igen, De azt majd észrevettem. azt nem tudom miért, már néztem, nem sikerült megcsinálni, majd holnap nekiállok még De egyszer. várjál, nem működik a izése. Az üres elsőző. Az sem működik. De szét van magdosva a kábelköteg, úgyhogy majd ezt meg kell nézni. Hogy... Mondjuk akkor lehet, hogy... Szérnek jobban örültél volna? Igen. De Igen. azért ez se rossz. De van egy új motor. Kinézete még nem. Hát Jó, mennyi de motor van most- még itt ezen kívül? Kipufogó az egy kicsit érdekesen van megoldva. Ezt nem tudom, figyelted-e? Ja nem figyelj. Az egy ilyen homemade. Nem tudom, milyen elgondolás van. Hagyj megyek már venni ilyentől. Ja, kaptam hozzá kis dobozkát is. Milyen? Ilyen itt volt hátul, csak levettük, hogy elhiggyed, hogy szér van alatta. Mutasd már a dobozkát. Hát, Svárda. Ja igen, a Schwardley Project. És van már egy Schwardley is. Ilyen színű volt eredetileg. Nagyon szép. Botron Swabi? Hallod, bazd, úgy be van állva a fültenge, itt nem tudom megmozdítani. Hallod? Hallod, figyelj? Egy heten még más volt ott. Mi? Darabokban. Micsoda? Hát egy heten még más volt ott Hát a Frecce volt Ja, ott. bazd meg. Bazzeg, figyelj. Hétről hétre. Figyeld a fültengelyt, próbáld megmozdítani. Azt a kurva bazd meg. Nem tudom mi a geciért, nagyon durva. Szét kell szedni, elszedtük a ránkereket. Basszájba. Nem tudom mi a faszom ér ilyen. Ja, a doboz